Jó, sziasztok! Folytatódik a Macinak, fölvartuk a fülét, és most következik a szemnek a hímezése. Hogyha ugye nem biztonsági szemet csináltatok, én a nagyon pici babáknál ezt mondtam, ezt jobban szeretem, úgyhogy most megmutatom ennek a szemnek a hímezését, jó? Befűztem egy sima, ugyanolyan fonalat, feketét, mint az amigurumi fonal, tehát ez az 50 g 125 méter, és most megnézzük, hogy a leírás szerint, már én sem tudom fejből, hogy hova is kell rakni a szemet. Pillanat. Igen. Tehát biztonsági szem, illetve a hímzés a 11 és a 13. szem sor között, és 8 szem távolságra, vagyis megnézzük, hogy hol van a 11. sor innen a feje tetejétől, és nyilván középen bejelölöm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hát ennek úgy érzem, hogy följebb sikerült varni a pofikáját, ezért azt mondom, hogy itt a 11 és a 13. sor közé, ha csinálom, ha ez a közepe, ugye, és 8 szem távolságra van, akkor innen leszámolunk 4-et, 1, 2, 3, 4, és leszámoljuk a másik irányba is a 4-et, 1, 2, 3, 4, akkor ez lesz a szemnek az alja. Úgy fogom. Tehát tulajdonképpen most nem felelek meg annyira a kiírásomnak. Most egy kicsit, ha így megnézem, mert kicsit féloldalas ez a pofika, tehát ahhoz, hogy ezt a lefelé menő ívet elcsaljuk, ezt úgy fogjuk megcsinálni, hogy ezt lejjebb hozom, és ezt pedig egyel kijjebb. Hogy így lássuk, hogy körülbelül tényleg így egyformára. Tehát azt mondja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, igen. És akkor innen fogjuk fölfelé hímezni. Jó? Ami nekünk most ebben az esetben viszont akkor nem a 11 és a 13 közé esik, hanem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 11 közé, de ezt így nézzétek meg, mert ha nektek a pofika nem jön föl ennyire, akkor, tehát hogy az a lényeg egyébként, hogy akkor lesz aranyos, hogyha látjátok, a pofikához képest egy sornyira van. Jó? Hát remélem, hogy akkor az előre behelyezett szem, de az előre behelyezett szemnél is látjátok, mert nyilván, hogyha a pofika egy kicsit följebb jött, akkor nem fogjátok tudni oda berakni a szemet. Tehát azt ugyanúgy korrigáljátok, mivel mikor már berakjátok a szemet, akkor már jó, ha fönt van a pofika, föl van varva. Jó? Tehát akkor most megmutatom a hímzést. Most is így alulról kicsit megnagyítjuk, aztán reméljük, hogy beleférünk. Alulról ide bebökök, és ugye, mint mondtam, 2 sor magas lesz a szem, tehát ez a jelölő most az alját mutatja. Jó, tehát fölé öltöttem akkor 2 sorra. Hagyok a csomózáshoz alulra egy kis fonalat, hogy ennyi elég lesz, és szépen elkezdem egy pontba öltve, és ezt is kiszedem, és mutatom nektek, hogy én ilyen ponthímzést szoktam, tehát kiválasztod itt alatta ezt a szemet, és mindig ugyanabba a 2 pontba hímezem, tehát bököm vissza a tűt. És ez akkor is egy idő után gömb alakúvá vagy hosszúkássá fog válni. Jó? Tehát megint így szépen. Nem, és egyébként egyáltalán nem olyan nehéz ez a szemhímezés szerintem. Sokan félnek tőle, de próbáljátok ki, mert szerintem nem egy olyan nagy kaland. És egyébként Macikának akár még ilyen hosszúkás szemet is lehetne adni, de én valamiért jobban szeretem egy kicsit gömböly. De nem pont teljesen gömbölyű lesz egyébként. És akkor így a fonalat azt így tudjátok majd így jobbról-balról igazgatni. Jó? Tehát amikor látjátok, hogy hova szükséges igazítani.
Jó, tehát most például látszik, hogy jó lenne, ha balra jönne a fonal, és ehhez egyébként tényleg a hegyes tű a jobb, mert igyekszünk a résbe ölteni, de az akkor sem mindig, hogy sikerül. Akkor sem mindig sikerül. Na, így né. Jó. Így látjátok szépen, mert így kezd gömbölyödni ez a, pedig egy helybe öltök. Ja. Rendben, szerintem ennyi elég is. Jó. Itt lejövök, és már itt ilyenkor átjövök a következő szemhez. Tehát ide beszúrtam. És akkor jövök ide. Két sorral följebb, és kezdem a másikat. Jó? Így megvan ez az egyik fekete. Következik a másik. Ugyanúgy szépen. Hát most ugye ilyenkor el lehet dönteni egyébként, mert egyik szem jobbra van, a másik balra, mert ugye a szemek az sosem pont egymás alá esnek, hogy melyik közelíti meg legjobban a függőlegest. Kettő, és megnézem, hogy körülbelül hány öltés. Vigyázzatok, ne menjetek följebb. 3. 4. 5. 6. Egy kicsit a másik oldalról. 7. Ilyenkor érdemes szemből megnézni, mert az egyik még ilyenkor kisebb. Egyébként sosem sikerül pont egyformára, de ez nem is baj. Szerintem mi nekünk embereknek se egyforma a szemünk. Persze törekedjünk rá, de is fog sikerülni. Jó. Hát azt gondolom, hogy ez már így körülbelül egyformának tűnik. Talán még ide még egyet elbír. Akkor ide bemegyek, és kijövök alul. Itt alul kijövök. Jó, szépen beigazítjuk ezt. Jó, tehát megvan a Macinak a két fekete szeme, de mint látjátok, ez azért nem olyan szép élő szem, mint hogyha lenne még egy kis fehér fény benne. Attól lesz élő, hogy csillog a szem. Megmutatom nektek, hogy lássátok. Tehát ilyen, amikor nincs benne fény, és ilyen, amikor van benne fény. Ugye látjátok, hogy sokkal élettebb teli ez a jobb oldali, amiben itt tettünk ez olyan, mintha csillogna rajta a lámpa. Ehhez ugyanúgy egy amigurumi fonalat használok. Ehhez ezt a szép hófehéret szoktam egyébként. Befűzzük a fonalat. Most sikerül. Jó, sikerült. És akkor a fehér pöttyöt azt úgy szoktam csinálni, hogy általában a szemnek a rajzolok ide, megmutatom nektek, jó? Tehát általában, hogy van a szem, jó, így az a lényeg, hogy ennek általában ugye a felső felébe szoktam, és ezt úgy csináljátok meg, hogy keresztbe öltsetek
2-3 függőleges, mert egyébként eltűnik. Tehát, hogy akkor egy idő után elbújik a fonal mellett. Most megint ugye alulról följövök, és akkor itt most nagyon fontos, mert ugye ott jövök föl, középen a felső harmadnál. De elment most már nekem itthon a fény, akkor olyan, hogy elfáradt a szemem, alig látom, hogy mit csinálok, főleg itt a feketébe. Tehát ez tulajdonképpen most akkor jó, bocsánat, el is mentem. Nem is látszik a tű, amit nem látjátok a tűt. Nincs is ott. Jó, igen. Tehát, igen. Mert most elvileg a szemnek a közepén kéne, hogy ha innen látjátok, tehát följövök körülbelül a szem közepén. Hagyok egy kötözésre megint egy pici fehér szálat alul. Jó. És akkor, mikor följöttem itt felül, tényleg nem tudom már mennyire nagyítsam meg, hogy lássátok is. Tehát amikor följöttem felül, akkor az a lényeg, hogy itt hagyjak meg fonalat. Hát, hogy most erre felé fogom csinálni, mert itt jött ki. Nagyon jó, akkor most jobbra lesz a fény. Tehát az a lényeg, hogy visszaöltök itt mondjuk egy milliméterrel arrébb. Látjátok így, igen. Kicsit arra is fölfelé, és utána mindjárt följövök a másik szemnek a közepén. Igen. Szépen átjövünk. Óvatosan húzzuk meg, hogy ne húzzuk meg nagyon ezt a kis fehér fényt. Picit még lehet. Így be lehet lőni egyébként, jó. És akkor most megint ennek is ugyanolyan irányba kell mennie egyébként, mert a fény az úgy látszik, hogy szimmetrikus, hogy visszaöltök itt kicsit föl, kicsit balra, és kijövök alul. És reménykedünk, hogy jó lesz. Ez egy vicc, de egyébként így van. Na, és akkor most így, né. Úgy tűnik, mintha nem egyforma lenne. Ezt ilyenkor még kicsit meg tudjuk húzni. Jó. És akkor sikerült a két fehér pöttyöt belerakni a szemébe, és alul szépen elcsomozzuk a fonalat. Úgy, hogy igyekezzünk nem meghúzni, mert ha meghúzzuk, akkor lehetséges, hogy behúzzuk ezt a fehér fényt. Tehát, hogy ezt itt ilyenkor óvatosan kell. Jó. Ezeket most ugye fogjuk, és szépen el tudjuk itt tüntetni alul, és készen van a szem. De mint látjátok, vékony fekete fonalból csináltam neki még egy ilyen kis szemöldököt is, és fel ez egy lány maci lesz. Azt gondolom, hogy vékony fonalból, nem vastagból, mert akkor nem elég finom. Talán egy kis szempillát is csinálhatok, viszont ehhez meg kell keresnem a fekete vékony fonalat. Jó, na most ehhez én ezt tehát a szempilla, hogy vékonyabb legyen, meg a szemöldök, mert egyébként morcos lenne a kifeje. Ez a sima ilyen horgoló fonal, Röltexbe lehet kapni, nem horgoló, ilyen nagyon, nagyon vékony, tehát hogy így körülbelül a cérnánál egy picit vastagabb, de mondjuk hogy lássátok a vastagságát, hogy is mutassam. Mert nincs már meg a címkéje a papírnak, tehát azért nehéz úgy mutatnom, hogy a vastagságát na talán így jól látjátok. Tehát, hogy mennyivel vékonyabb, mint az amigurumi fonal. Jó? És akkor most ugyanígy alulról szépen bemegyek. Na nézzük meg, hogy hova kell a szemöldököt rakni. Hát ennél a sornál azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4 szeme van följebb, és akkor kezdhetjük úgy, hogy ahol a csücske van, és egy picit ferdén egy sorral jöjjön lejjebb. Tehát, hogy körülbelül ahol a szemzug lenne, és attól lejjebb egy kicsit. Tehát most megint ugye alulról szépen fölmegyünk, és akkor azt mondom, hogy 1, 2, 3, 4, tehát itt kijövök. Jó, tehát tudom, mennyire látszik a tű.
Tehát 1, 2, 3. Ez 3 lett most, mintha ennek is lenne a feje. Jó. És szintén hagyunk alul egy kicsi fonalat majd a csomózáshoz. És akkor a 1, 2, 3, körülbelül 4. 1, 2, 1, 2, hát túl hosszú se legyen, körülbelül 2 és lejjebb. Tehát a vízszintesnél lejjebb, és akkor megint idejövök ennek a szemnek a szemzúgába, tehát így magasságba, vagy szélességbe, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Jó. Így, tőle egy kicsit ilyen kis csodálkozó szeme lesz neki. Megfordíthatjuk, és akkor, hogy szimmetrikus legyen, azt mondja 1, 2 szemnyi, és egy sorral lejjebb, tehát 1, 2, és ide rakjuk. És akkor most csinálunk egy kis szempillát, reméljük, hogy jó lesz. A szempillához följövünk, ugyebár itt, ahol hímeztük. És akkor vagy csinálunk egy darab ilyen vízszintest, így, és egy darabot pedig, na, ezt megnagyítom, jó? Jobban lássátok, tehát csináltam ide egy vízszintest, majd ugyanabba a csúcspontba visszaöltve, most egy sorral lejjebb csinálom ide. Majd visszajövök ennek a szemnek a tetejébe. Jó, tehát tényleg csak egy ilyen kis pici szolid kis szempilla. Jövök egy vízszinteset, azt mondja, hogy körülbelül 2 szemnyit, 1, 2, visszaöltök ide a csúcspontba, jó, és megint jövök, és egy sorral lejjebb, ide, jó. Amikor ez megvan, akkor, ojjaj, már megint megszúrtam magam, akkor szépen így behúzzuk. Jó. És akkor lett egy pici kis szemöldöke neki, lett egy pici kis szemhéja, és ezt megint óvatosan megcsomozzuk. Ezt a varró szálat ezt külön hagyjuk. 1, 2, elvágjuk. Ezeket eltüntetjük, és hogy ne tűnjön el ez a tartó, ezért, és megszületett a macika. Itt van a következő macikánk. Kicsit más, mindegyiknek más lesz a pofia egyébként, olyan érdekes, tehát soha nem sikerül két egyformát csinálni, de ez nem is baj. Jó, akkor majd következik most már a test horgolása. Fejjel elkészültetek. Ha már itt tartotok, ügyesek vagytok, innentől már gyerekjáték lesz az egész egyébként. Na, majd folytatjuk.